Sziasztok! Köszönöm titeket egy újabb vasárnapi Pitten Krisztivel videóban, és rögtön elnézést is kérnék, mert hogy ugye a legutóbbi kimaradt, de egyszerűen nem úgy alakította az élet, hogy ezt meg tudjam csinálni, most viszont újra itt vagyok, és ahogy már a címből is láthattátok, magyarúvajos kosárkákat fogok csinálni itthon, házi készítése, mert hogy mégis kinek jut eszébe, hogy otthon megcsinálom, amikor meg lehet venni most már egyre több boltban is. Hát nekem most eszembe jutott, és remélem, hogy nektek is eszetekbe fog, mert így nagyon-nagyon sok cukortól és felesleges zsiradéktól meg tudjuk óvni a szervezetünket, de megehetjük azokat a finom, magyaróvajos kosárkákat. Amire szükség lesz a kosárkák elkészítéséhez, az nem más, mint mini muffin forma, vagy inkább bombon forma. Lehet a hagyományos muffin formát is használni, de abból ilyen nagy giga kosárkák fognak születni, úgyhogy inkább ezt ajánlom. Egy tábla a csokoládéra. Én ezt a magas fehérjetartalmú csokoládét fogom használni, de egyébként bármilyen magas kakaótartalmú így csokoládé is tökéletesen megfelel a célra. Illetve én most ilyen kókuszos magyaróvajjal fogom csinálni, de szintén másfajta magyaróvajok is megfelelnek. Ezeket, amiket én használok, be fogom linkelni a leírásban, és ott megtaláljátok őket. Gyakorlatilag ennyi. Amit még lehet hozzáadni, az a magyaróvajhoz egy kis eritrit, vagy folyékony édesítő, mert ugye a rizíz is sokkal-sokkal édesebb, mint egy natur magyaróvaj. Én viszont most külön örülök is neki, hogy nem kell annyira édesre megcsinálni, de ha ti úgy szerettek, akkor nyugodtan adjatok még hozzá majd a magyaróvajhoz bármilyen édesítőt. És akkor ez most szépen bemegy a fagyasztóba legalább egy ilyen 15 percre. Reményeim szerint megszilárdul tökéletesen úgy, hogy majd később le lehessen menni ugye róla a papírt is. És beletöltöm majd a magyaróvajat, teszek rá még csokit, és aztán kész lesz. De először fagyasztunk. Na, kivettem a fagyasztóból a kis kosárkáimat. Annyi mellékinformáció, hogy körülbelül 10 perc fagyasztás után kivettem, és kentem mindegyik kosárkának a belsejében még egy réteg csokit, már a kihűlt csokoládéval. Csak hogy biztosan menjek, és biztosan elég erősek legyenek ezek a falak, és amikor majd leszedem róla a papírkákat, akkor nehogy összetörjenek. Úgyhogy szerintem ezt is mindenképpen így csináljátok. De egyébként egyről már le is szedtem, és egyébként szépen kijött így. A többiről viszont majd szerintem akkor fogom, amikor már beletöltöm a magyaróvajat és meg a felső réteg csokoládét. Következő lépésként a magyaróvajat bele fogom tölteni egy zacskóba, mert így valószínűleg könnyebben ki fogom tudni majd nyomni, mint egy habzsákból a magyaróvajat, és akkor mindegyik kis pici kosárkába pont jó mennyiség fog kerülni. Nem mondom, hogy a világ legegyszerűbb dolga volt, de leszedegettem egyesével minden kis kosárkáról a papírt. Ha tehetitek, akkor használjátok inkább szilikonformát, mert az valószínűleg könnyebben leválik, de egyébként mindegyikről nagyon szépen le tudom szedni, úgyhogy szerintem abszolút megéri a fáradtságot. Ami előtleg nem tudtam, de most már tudom, hogy többször kell fagyasztóba tenni, kivenni, mert ugye először betettem az első réteg csokival, aztán még egy réteg csokival, beleöntöttem a magyaróvajat, és mivel nekem az is folyékony volt, azt is lefagyasztottam, hogy biztos, hogy nekem legyen össze a csokival, utána tettem rá még egy csokit ugye a tetejére, betettem fagyasztani, és most jöttem ki végleg, úgyhogy emiatt egy pepecselős, meg picit több munka, de egyébként nagyon könnyű megcsinálni. És lett 12 darab ilyen kis peanut butter kapom, mert tudom, hogy nincsen plusz hozzáadott cukor, nincs benne felesleges pálmazsír és semmi egyéb adalékanyag, viszont magyaróvajas csokis kosárka. Úgyhogy nézzük meg, hogy sikerült.